Sziasztok, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket újra a csatornán. Szombathelyen vagyunk, nálam, a pizzapályán, a teraszon. Zsolt, Tamás és Májer Zoli az első országos kanottó találkozót megtartjuk a kulcsfigurákkal. Kanottó színejava fog itt ma felvonulni. Te mivel készülsz, mit hoztál? A fő pizza az nálam a kört és gorgonzolás pizza lesz. A tésztáról azt kell tudni, hogy ez a Casio-nak az Ella 8-as lisztje. Aha. Ugye ezt direkt kortársra fejlesztették, vagy ha úgy tetszik kanottóra. 79-es hidró. Kanottó mágusunk, nagymesterünk, Tomi. Te mivel készültél? Köszönöm a címet. Hát igazából a tészta az egy szupernuvola. És a naturális íze miatt, mert szerintem egy elég egy nagyon egyszerű ízű tészta, 25%-ba kevertem bele egy kis Vigevano arómát is, okay. Hogy meglegyen a háttérszele, ne csak a feltét dobja meg. Úgyhogy én az általam kedvelt, vagy mostanában kedvelt feltétet hoztam, ez a holland cukkini, de lett közben egy Balu kedvence a neve is, úgyhogy meg egy kis marinára extra megspékelve. Aróma az ugye hangzatos, mert ugye a Rómára is hajazhat, ugye mint római pizza, mint focaccia, egyebek. Tepsis pizza. Mert ugye ez arra van fejlesztve, de nagyon jobb bírja a hidratációt, az íze a szenzációs, ezt már meglátjátok úgyis, hogy mennyit dob rajta, és hát a hidrót azt meg az egekig lehet vele tolni, valahogy a szupernuvolával nagyon jól diffundál, úgyhogy 80-ig elugrottam vele, de megint azt éreztem, hogy még mehetne egy kicsit, de most itt megálltam. Mesélj erről a ikonikus kalapról. Ezt Olaszországból hoztam, és az, amikor pizzát sütök, ez kell, hogy legyen. Igen, ez hozzá a cheat. Igen. Mondtad, hogy hozol magaddal spéci célszer számokat. Ezek vannak itt az asztalon. Mesélj ezekről egy kicsit, ez mitől más, mint a megszokott? Hát ez szintén olasz. Aha. Nagyon könnyű egyébként, hogyha megemeltette is. Egy ultra könnyű. Az igen. Ez olyan, mint a spéci bringa. Igen, és ugye a maga az anyaga is olyan, hogy nagyon könnyen lejön róla a pizza. Tehát aki otthon pizzázik, én mindenképpen javaslom neki, hogyha tudja, próbálja ki, de esetleg szerezzen is be, ha komolyan akar pizzázni, mert ugye a magas hidrós pizzáknál azért nem mindegy, hogy milyen lapáttal vetjük a kemencébe. És még egy dolog, még egy érdekesség, hogy láttam az olaszoknál, ugye, ugye, hogyha így húzzuk ki a pizza alól a lapátot, akkor általában egy kicsit a méret össze, vagy nem tudom, ezt megfigyeltem. Igen. Én úgy figyeltem meg. És nagyon érdekes, hogy megfigyeltem az olaszoknál, egy pár olasznál, hogy azt csinálják, hogy nézd csak ezt a lapátot, így meghajlik, lenyomja a lapátot, és kirántja a pizza alól. Én még nem mertem megpróbálni, de egyszer ki fogom próbálni. Majd javaslom egy ilyen 90-95%-os hidratációi tésztával, azzal próbált először. Az első sütés öröme Tominak köszönhető, mert ő adta a tippet, korábban ő dolgozott ezekkel a lisztekkel, és egy 3 komponensű liszt kompozíciót javasolt, úgyhogy a Vesuvióval, a piumával és az aromával vegyített megoldás lesz 77-es hidróval, majd egy későbbi anyagba kirészletezem, ez még egyébként tesztelés alatt áll, úgyhogy még egy-két kört, egy-két iterációt kell vele futnom. A neve már megvan, az lesz a neve, hogy Zébiga 77. Mindenki sütőtökös mámorba úszik. Én ilyenkor el szoktam vinni a kanottó élvezetet kelkáposzta irányába. Pirított kelkáposztás, pancettás, olívaolajos, füstölt sajtos. Maga ez a feltétezés, illetve a készítmény, amit használok, azt egyébként a Daniele Urban Pizzeria Diósdon tudhatja napi szinten az étlapján, úgyhogy tőlük van az inspiráció. Ezzel fogunk menni. Szerintem egyikőtök se kóstolt még ilyet, vagy az Oli már kóstolta, nektek újdonság, úgyhogy gondoltam, hogy akkor bevetjük ezt. Kíváncsi vagyok majd, hogy kelkáposzta szempontból hogy álltok ehhez a dologhoz, mint ízvilág. És már előre érzem, hogy ez nem a menzás plutyka, úgyhogy ez teljesen más történet, ez egy gurmé vonal, echte olasz. Hát akkor lássuk.
kimcsit egyszer ki akartam próbálni, de valamiért elmaradt mindig, pedig az is egy ilyen izgalmas elem. Ez azért olyan közelebb áll hozzánk. Én szeretem a kimcsit is. Lényeg az egésznek az, hogy amit beleraksz először a bigába, ugye, mert mi úgy csináljuk, tehát jól tudom te is, hogy az összes élesztő mennyiség szinte benne van. Nem, én most ennél tartok vissza egy picit. Hát a picit én is, tehát 0,4-et szoktam én is még adni a dagasztást. A lényeg az, hogy a 100% élesztő mennyiség maradjon meg a bigába. Tehát azért nézzük azt, hogy amikor elkezd szépen buborékosodni, vagy van egy 20%-os növekedése a bigának, akkor egyből bevágod a hűtőbe, hogy ne menjen tovább. Tehát ott már onnantól érlelés kezdődik, nem pedig tehát nem fújódik tovább a tészta. Ezzel visszafolytod. És amikor elkezdesz dagasztani, akkor ha több fázisba dagasztasz, akkor először a 18 fokot betartod, és utána 22-nél kiveszed. Tehát nem mehet több 21-22-nél, mert megint elindul az a folyamat, és onnan megint veszít. És ugye amikor kész vagy a bucizással, meg mindennel, akkor ugye azért jó ez a doboz, ez mondjuk az én hülyeségem, mert tökéletesen lehet monitorozni ezt a tészta mennyiséget, hogy hol tart. És hogyha úgy el tudod, tehát hogyha terjedelmiben úgy elkapod ezt a tésztát, hogy ki van szépen gombócolva, berakod, és mondjuk egy újnyira ellepi a szélét, akkor bevágod a hűtőbe, és még mindig ott vagyunk, hogy körülbelül a 90% élesztő mennyiség megmaradt, mert még mindig nem indult el a tésztánk úgy, ahogy kellene, de ugye mivel ellazult, és látod, hogy már valamennyire megmozdult, berakod a hűtőbe, és a hűtőbe még körülbelül egy 20-30%-ot nő. Tehát én most úgy vettem ki otthonról a hűtőből, hogy körülbelül itt volt így. Az 50%-nál. Tehát ez a lényeg, hogy visszafolytjuk az élesztőt, a kelési folyamatot, mert itt már kelési folyamatról beszélünk, amikor van a hűtőből, és amikor innentől megduplázza magát, akkor beszélhetünk arról, hogy na, ez a tészta, ez bármit csinálsz vele, bármennyire szétnyomkodod, ez szétrobbantja a kemencét. Én úgy gondolom, hogy egy kanótózásnál az a lényeg, hogy ez az élesztőt, amit belepakoltál, egyrészt ne legyen sok, ne szálljunk el, másrészt, amit beleraksz, az maradjon meg a sütésig. A 80% megmaradjon. Ha nem marad meg benne, akkor is lesz valami, csak nem szól. Tiszta sor. Jó van, ez egy új információ, úgyhogy, de hát ezért vagyunk itt. Akkor kóstolás, verza cappuccia. Néztem egyet, kíváncsi vagyok, hogy kiveszi el. Én ezt teszem, mert itt van közben. Nagyon jó, mert én ezt néztem ki. Az a legszebb amúgy, igen, de én nekem meg ez van közel. Én meg a krumpli miatt, az ugye krumpli vagy? Aha. Jó étvágyat. Szerintem ezt mondom ezt a receptet. Nagyon rendben. Hát igen. Jó. Ez az őszi kedvenc nálam. Soha nem indulunk az elejétől, vagy a közepétől kifele nyomjuk. Már innen elindulsz, akkor innen elmegy az a levegő, vagy hogy mondjam, az a mennyiség. És akkor van az, hogy lesz egy ilyen pizza, hanem elindulunk a közepétől, kifele nyomjuk, átfordítod, ugye lekerül a felső oldal lekerül, és akkor ugye megint középről kifele mész, és utána mész körbe, ez az egyik. A másik az, amikor két ujjal elkezdett kifele dolgozni a tésztát. Majd mind a kettőt megmutatom, hogy... Hát ennek pont semmi köze a tapicskolós technikához. Nem. Azon meg. Nekem az olyan fura az a belső siszaga, aki hozzányújtott, tehát én olyan biztos volna, hogy ilyen hozzá. Nálunk csak ez, de én megfigyeltem, most nézegettem mondjuk a Csirokasella, most mert eláttettem meg őt figyeltem, és azért ő is ebben a szögben nyúkál hozzá, tehát nem ez a meredek. A szélén nyúkál hozzá egy meredeken, hogy meglegyen az a nagyon-nagyon different. Tehát nagyon határozott legyen, definiált legyen. Hát figyelj, én úgy gondolom, hogy akkor jó valaki a szakmájában, hogyha van egy egyedi stílusa, hogyha mindig máshoz
valakit, akkor sose lesz meg. Tehát muszáj egy berégzülésnek lennie, hogy mi az. Figyelj, a Zabate az azt csinálja, hogy középen így lenyomja. És akkor ugye azzal ő azt találta ki, hogy mivel ezzel így középen lenyomja, így lenyomja, akkor a középről a levegő mennyiség kapásból kikerül. Most kinek mi? Ja. Na, amiről beszéltünk, hogy ugye innen kezdünk. Aha. Utána ide, és levisszük ide körbe. Utána adjuk meg a formát. Még hideg a tésztám egyébként. Érezhetően nem fogok most ilyen nagy atomkanottót gyártani, hanem most megnézzük, hogy milyen a tészta. Hideg, igen. Az, hogy hideg, azt... Úgy is egy Hát kicsit. nehezen nyúlik, nehezen adja meg magát. Majd mindjárt. Mondjuk megmondom őszintén, hogy annyira nem vagyok oda a Supernuvoláért, megmondom mindjárt, hogy miért. Mert ezért. Tehát ezekért a nagy buborékokért, és ugye amit egyszer itt megkipukasztasz, az már nem fog úgy följönni. Fontos, ahogy nyújtok, hogy látjátok, hogy már nagy. Tehát én utána már nem húzigálom a lapáton, megmondom, hogy miért, mert utána megint preparálni kell az egészet. Itt megvan ez a méret, nagyság, a lapáton max 15%-ot vagy 10 alakítok rajta kész, tehát nem húzigálom, mert akkor megint utána feltételezni kell. Mindegy, ez megint az én hülyeségem. Nem hülyeség, ez a módszerem. Na, és akkor rákerül ez a hollandi szósz. Jó, elég sűrű. Ez jól néz ki. Azt hittem vanília puding. Igen, hát figyelj, illatra elég édeskés, úgyhogy akár az is lehet. Akkor rámegy egy kis kemény sajt. Itt Zsoltitól. Rámegy a kis mozzarella. És ez is ide. Így. Rámegy a cukkini. Szép meg az a cukni, ez hogyan? Az csak ugye egy ilyen sima hámozóval le van húzva, és gyakorlatilag le van sózva. Valamikor előtte leszoktam borsozni, de úgy vettem észre, hogy ez annyira nem ad hozzá semmit, hogy sokkal jobb, hogy amikor kész a pizza, akkor kap egy kis, gyakorlatilag egy finom töretet a borsból. Ezt ugye nem kell sajnálni, mert összeesik a sütéskor, és én egyből rárakom ezt a koppa nevezetű érlet, nem tudom, sonkának nevezhetjük. Szoktam rózsába is, de igazából az a helyzet, hogy saját magamhoz is kritikus vagyok, aztán mikor, hogy. Csak úgy működik. És ez egy kicsit ropogós lesz akkor a... Így van. Legyen túl magas sem, akkor megég. Itt kipróbálom, hogy mit mutat. Ez is a Zsolt, ilyen másik is. Jó, ennyi nagyjából. Tehát a növekedés sem mindegy, hogy mennyi tészta mennyiségből ugye mekkora lesz, nyilván, tehát Ez mekkora 280-as? 275.
Jó, és akkor itt fogjuk most már befejezni, mert itt ez az oldala valamiért jobban megbarnult. Kettőfélnél lehetünk körülbelül. Zaj, tökéletes. Én azért felülsütve szeretem, tehát nyilván ennek nem kéne itt lennie, de hát ez... Máshol is így van. Nem tudom, hogy gratulálok szépen. Köszi. Tehát, hogyha fölvágja az ember a tésztát, akkor ilyen üvegesnek kell lennie, szinte átlátszó kristályosnak, és amikor ugye itt látod, hogy mennyire vékony itt a hártya, ami ugye belsejéből felépült, és ugye nem is hagytam még most olyan nagy tészta mennyiséget. Reméljük, ha felvágjuk, akkor jó is lesz, és akkor rá dobok egy kis borsot, nem ismerem, de most ezt az örlöt, de szerintem így jók is vagyunk. Csináltam én is, amit a Zsolti, hogy elősütöttem dolgokat, aztán rájöttem, hogy gyakorlatilag ezzel a metodikával, hogy 2,5 perc fölött sütsz, akkor megsül annyira, hogy nem kell. Én úgy gondolom, hogy az a jó, ha kívül ropog, belül meg nincs semmi. Mert az kellemetlen, hogyha van egy ekkora abroncs, és olyan, mint egy kenyér. Sikerült. Igen, egész jó. Jól sikerült azt szemléltetni, amiről beszéltem, hogy szinte átlátszóak ezek a hártyák. Hogy ilyen enyhén üveges, nem, talán itt jobban látszik ezen a részen itt. Én tudom, mire beszélsz, az is jön beszélni. Mármint, hogy ezt a kristályosságot beszélt, mert tudta, hogy akkor is értettem, mire gondolsz. Akkor legyen ez. Ez jó ropog még. Ez jó cucc. Szerintem ez hozzá a kötelező. Tészta? Szenzációs. Nekem nagyon bejön. Nagyon könnyű. Igaz? Kezdjük el, vagy a közepén? Ott, így van. Közepén. És akkor így fordítsam is most? Így van. 90-et is, vagy csak így? Teljesen fordítsák, így ennyi. Látod, és akkor már megvan, ott van a maradék levegő a túloldalon, viszont itt meg el kell indulják két kézzel lefele, azaz. Szétfelé, így. Ilyenkor még szoktad többet? Hát most így nem lesz egyforma, de én ott elvesztettünk egy 20% tésztatömeget. Korrigálunk rajta. Annyira lehet.
Kérlek szépen függ a lekváros alap. Meg is ütötted, vagy? Nem, ez egy készítmény, csak föl van egy kicsit egy icipici víz. Aha, hát persze. Icipici víz, meg én az olajat is beletekertem már. Még egy javaslatom van, hogy egész tekert ki a külsejére, mert akkor ez a külső kéreg nem, vagy hát az nem kérgesedik meg, és akkor jobban tud bentről kifele nőni. Így van. Ja. Egy egész kent ki rá. Aha. Azaz. Ja, mondom, Zsolt. Aha. Hát az a baj, tehát nagyon sokat nem szabad, mert hogyha nagyon jó a tészt, akkor kifordul teljesen. Hát így van. Így van. És ez mi? Ez duja, ami már elő van pirítva, hogy ne legyen olyan olajos. Tehát ne csapódjon ki olyan túl sok olaj magába. Ez pedig karamellizált, barna cukron karamellizált lilahagyma, ami egy kis balzsam ecetet kapott, azt a zselét, az a kampóna, vagy nem tudom milyen az. Balzsamecet, krémet. Krémet, az. Abból még egy pici van benne. Abból van egy személyes kedvencem, a fügés. A szenzációs és nagyon jó sűrű. Tehát nem ez a folyós, hanem ilyen tényleg krém. Melegen is ugyanúgy működik, mint hidegen. Paranyica sajt. És akkor jön rá datolja szilva. Hát ez... Igen, lehet. Igen, ott mi van arra? Becsehelyen például lehet. Ezek között. Ilyenkor egyébként meg szoktad fordítani, vagy csak mindig rászórod? Nem. Csak egyet fordítok. Nézd csak, a kezed így álljon. Aha. Az a szög, amit mondok, amit én is mondtam. Így? Úgyis akkor, amikor ide fölértél, akkor ide le kell erre lefele is menni. Így? Aha, és akkor most fordítod meg. És nyomd le, tehát nyomd rá a kezedet tésztára. Azaz. Látod, egyből megvan itt a határ. Aha. Tehát nem ugrik rá a kezedre. Ez sajnos itt van most ez a Ja, és akkor rohadék. ezzel jöjjek ide. Ennyi? Annyi, nem? Hát tanktopot akarsz? Aha. Akkor jó. Igen. Akkor jó. Még ezt itt szerintem. Jó.
Hú, de jó. Jó? Kicsit savanykás, kicsit édes, csípis, picit. Na. Talán kicsit kevesebb lett már a... Aha. De milyenhez képest? De ez egy más. Nagyon Ennyi desszert jellegű. kicsit kevesebb. Illetve szerintem nem is egy kevesebb, hanem ilyen hígabb. Tehát Aha. kevésbé koncentrált. És Aha. picit a ilyenben az édesség kicsit kevésbé Aha. jelen mindebben. Na jó. De Jó. amúgy nagyon jó ez. Nagyon jó. Casio Ella 8, 270-275 g-os buci, 79-es hidró, az még látszik, hogy nincs a csúcson a tészta. Azért valami, Meddig kéne legyen egyébként? Mi hát lenne? eléri a kupakot, akkor van a csúcson. Ja, hogy akkor így a buksia igen, odaér a igen, ez mennyezetre? így van a kitalálva. Ó, ez teljesen más nyújtás technika az előbbiekhez képest. Elkezdted középen nyomkodni, és akkor körbe-körbe mész. Igen. Ez kérlek Dolce Gorgonzola tejszín és egy nagyon pici só, és le van pépesítve. Aha. Most annyi hiba van itt a folyamatban, hogy ennek egy nagyon picit hígabbnak kéne lennie, csak hogy én ezt tegnap este elkészítettem, és valószínűleg, hogy egy kicsit sűrűsödött, de azért megoldjuk. Ugye itt a kanottónál nagyon, vagy legalábbis ahogy én észrevettem, nagyon-nagyon, mert én ugye felhúzom a kornicsónéra az alapot, és itt nagyon fontos az állag, én úgy vettem észre, hogy a túl híg sem jó, és az sem jó, hogyha túl sűrű. Na most már közelítjük ezzel azt az állagot, hogy nem jó, de Most teljesen alag az még jó szerint. igen, szerintem is még a határon vagyunk. Aha. Oké. Aztán van itt ez a spéci sajt. Ez egy elég ízgazdag, kemény sajt. A nevét azt nem tudom, úgyhogy ez most kimarad ez az Egyébként info. tényleg egyedi volt Igen. kóstolás alapján.
Na, akkor most mi fog készülni? Most egy spéci marinára. Hát attól spéci, hogy kap egy kis szardellát, és egy ilyen fekete alioli fokhagyma jam vagy krém, inkább krémnek mondanám. Aha, de akkor ez fermentált fokhagyma? Hát ez jó kérdés. Szerintem az a meg van fekete főzve fokhagyma. a fekete fokhagyma. Aha. Így van, fermentáltja. Oké. Na és akkor lássuk Tomi nyújtás technikáját. Középről indul kifelé, körbe megy, vissza. Előre maradékot oldalra, széthúzza egy kicsit. És finoman azért alátolod a széleknek is, Igen. de azért nem a körömmélységig. Nem fogok most olyan nagy szélt hagyni neki, majd a végére nyomunk egy mosat. Hogy nyúlik ez a rétes tésztás fán? Nem semmi. Ja. Szerintem nagyon jól sikerült a Canotto parting. Én azt érzem magamon, hogy nekem egyértelműen a nyújtás technika talán az, ami a legelmaradottabb, így az elvárásaimhoz, meg hozzátok képest is, tehát hogy most abból szerintem rengeteget tanultam tőletek. A tésztavezetés az jó, tehát én kiszakadtam ebből a Caputo Nuvola Superes egyenirányúságból, de szerintem most itt a Vigevano vonalon ezekkel a mixekkel, amit tőled kaptam tippként, hogy mit érdemes esetleg
kipróbálni, ez úgy tűnik, hogy egy jó irány. Nagyon jól sikerültek a sütések is, meg hát látszott is, hogy itt komoly munka van mögötte, nem csak egy összecsapott, gyorsan nőjön meg valami. Nagyon szép szerkezetű, állagú pizzák lettek, olyan, amilyet elvár az ember, hogy a belső szerkezete ne egy gumis, hanem egy puha, könnyű, emészthető legyen, hát kívülre ilyen szempontból egyértelműen ő a bajnok, nem? Tehát ezt őt neveztük így ki, van, ahol a pók beszőtte a hálóját. Így van, igen. Te értékelem a mai napot. És te mit viszel magad, mit tanultál Hát nyújtás mindenképpen itt a Tomitól. Nekem a káposztás. káposztás? Aha. Ez nagyon harmonikus volt. Aha. Ugye azt mondtam is, hogy ezt lopom. Nekem meg a citromos. A biga meg a dagasztás utáni időket azért be kellene tartani egy ilyen precíziós tésztavezetésnél. Ugye én nem hibáztam egyet se szerintem máma, az egész biztos, mivel semmit nem csináltam. Hát nekem azért teljesen merőben új kaland volt az egész. Láttam, meg ettem is már ilyen jellegű pizzákat, akár külföldön, vagy Nápolyban is, meg Magyarországon is néhány helyen, és hogy mondjam, nekem itt a hibás, meg ami sopánkotra, hogy ja Isten milyen rossz, nekem az is egy tök jó pizzának tűnt. Mindegyik feltét nagyon ízlett. A káposztás, tényleg, hogyha már kiemeltétek az előbb a káposztásot is nagyon jó volt, tök jó volt az újfajta marinára, mert nekem az új az a fekete fokhagyma például. Na, a fekete fokhagyma nálam az is egy új, bomba. Ami nagyon tetszett még a cukin is nagyon jó volt, a cukin is az, nagyon hogy friss, ropogós, igen, szaftos roppant, de mégis volt egy nedvessége, vagy ilyen lédusság, vagy nem is tudom, hogy minek mondjam. De szerintem mindegyik pizza tök jó volt, de bárhol kihozzák elém, én mindig azt mondtam, hogy ez oké, ez egészen biztosan. Legutóbbi ilyen élményem az a Ciro Cascella volt Nápolyban, akik ilyen jellegű pizzát csinálnak, és szerintem simán ezeket oda lehetett volna tenni. Most a Zsolték szerintem még méret meg arányosság szempontjából még inkább oda passzolnának, ami most a vendégnek a menő. Meg is érintettem az egyik tésztát, tehát ez főleg érdekes élmény, mert azért már úgy értem, hogy ez, tehát nem ilyen tésztákat tapogatok azért nap mint nap. Maradt még buci szerintem. Ja, még kinyitas egyet, hát nem tudom, mit tudok ebben csinálni, sok mindent szerintem nem. Na, szóval nekem ez egy nagyon jó élmény, én nagyon örülök, hogy eljöttem, meg hát a Zsoltot azt ismertem eleve. A két srácot pedig csak a Facebookról, de eddig is úgy voltam a munkásságokkal, hogy tényleg MM kalapomat, ha lenne kalapom, nem tudom. De most élőben ezt hozták, úgy értem, hogy nem lett az érzés, előfordul sokszor az emberre, hogy a képeken látom meg hogy milyen, aztán elmegyek megnézem, akkor meg annyira nem, de itt ez most hozta magát mind a kettő, úgyhogy ennyit tudok minden. És örülök, hogy eljöttem, mert azért nem ez az én világom, azt tudjuk, de maradjunk annyival. Még nem, de azt mondtad, hogy tényleg megtanulod. Ja, tényleg, hát azt megtanulni nem hiszem, mert hogyha... Ezt minden évben mondod? Igen, ezt körülbelül minden évben mondom, igen. Először, igen. Egyébként minden évben 18 mondta először, hogy a tényleg megtanulom, de nem sikerült megtanulnom, mert bele se kezdtem. De most tényleg neki fogok állni, mert... Az ízléteddel igen, ez most azért, tehát olyan biztos nem fog tudni csinálni, mert nekem ennyi türelem nem lesz soha az életben, az biztos. De ezek a fajta, ami egy kicsit ilyen a kettő közé megy be, azt el tudom képzelni. Lényeg az, hogy ez nem két ellenséges úgymond tábor, meg vonal, meg eljárás, meg mit tudom, hanem pizza. Stílus, mindenki szereti a magáét, csinálja, azt kész, ennyi. Örülök, hogy itt voltatok, aztán hát remélem folytatás következik. Nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszett, és iratkozzatok fel a csatornára, illetve a Facebook csoportra, mert ott folyamatosan jönnek a pizza posztok két kollega úrtól. A oszlopos tagként hozzák a különböző finomságokat és innovációkat, úgyhogy nézzétek, találkozunk legközelebb. Ciao.